A szemem előtt van az a kép, amikor az ukrán menekültek érkeznek át az ukrán-magyar határon, és az egyik kislány kezében, kb. 10-14 éves kislány kezében egy emberméretű bálna volt. Tényleg egy emberméretű bálna, kb. 150 cm magas, szinte alig bírta hozni, az édesanyja kezében pedig vagy 10 könyv. Én ebből azt olvastam ki, hogy az ukránokat olyan nagyon hirtelen érte a háború híre, hogy nem is volt idejük felkészülni rá. Már csak azt nem értem, hogy ez hogy történhetett meg. Az ukrán média blokkolta a keleti és a nyugati információkat és a nyilatkozatokat. Hogy lehet, hogy erre nem készültek fel az ukránok? De most nem csak az ukránokra gondolok, hanem a magyarok többségére is, mert azt látom, hogy mindenkit meglepett ez a helyzet, pedig már vagy 2-3 hete olyan nyilatkozatok hangoznak el, amelyekre csak én is kapkodtam a fejem, és azt mondtam, hogy ha most nem lesz háború, akkor soha. Persze reménykedtem benne, hogy ez nem történik majd meg, és nem így lesz, de lelkileg már azért készítettem magam, hogy várható majd valamit nem sokára a szomszédban, és az egyik reggel, amikor azt olvastam, hogy kitört a háború, megmondom őszintén, nem lepődtem meg. Az utóbbi 2-3 hét nyilatkozatait alapul véve ez teljesen várható volt. A két oldal nyilatkozataiból már egy ideje sejteni lehetett, hogy ilyen szavak, ilyen kimondott nagy szavak, ilyen nagy emberektől nem maradnak majd következmények nélkül. Egyébként terben volt már egy ilyen videó, és szerettem volna én is erről beszélni, de csak a figyelmet szerettem volna kelet felé irányítani, hogy figyeljétek csak, hogy mi történik ott a szomszédban, de úgy látszik, hogy a történések sokkal gyorsabban zajlottak, mint amire én előzetesen számítottam. Egyébként én a magyar mentalitást sem értem, és nem tudom, hogy a környező országokban milyen volt a háborús hírek fogadtatása, de Magyarországon és Szlovákiában azt vettem észre, hogy az emberek fel sem akarták fogni a háború hírét. Persze még azelőtt, még mielőtt Putyin elindította volna az offenzívát, azután már korán sem volt senkinek sem ilyen vicces, és mindenki látta, hogy mekkora a baj. De tényleg nem értem, és csak nyugodtan lapozzatok vissza a 2-3 héttel ezelőtti hírekre, és nézzétek meg a hírekre adott reakciókat. A többsége, majd úgy is látjátok, majd röhögőfej, nevetés. Tisztára, mint a Ne nézz fel című filmben, olyan volt, minthogyha bedugtuk volna a fejünket egy üregbe, hogy nekünk már úgyis mindegy, de ez már a jobbik eset, mert ez legalább azt jelenteni, hogy felfogtuk. Mert az is lehet, hogy olyannyira megszoktuk már ezt a kényelmes világot itt magunk körül, és ez a rosszabbik eset, hogy fel sem fogjuk és fel sem szeretnénk fogni a háború hírét. Olyannyira belesüppettünk már abba a fotelbe, és annyira kényelmes már az a fotel, hogy soha nem szeretnénk kiszállni belőle. És ha bárkit is érdekel az én személyes véleményem, az én objektív véleményem, akkor én úgy gondolom, hogy ezt a háborút kiprovokálták. Addig húzogatták az oroszlánba hajszát, akinek egyszer csak elfogyott a türelme, viszont egy a baj. És ez egy nagyon nagy baj. Hogy itt nem egy oroszlánról, hanem egy emberről beszélünk, aki elvileg nem az ösztönéi alapján cselekszik. És ha oldalt szeretnénk választani ebben a kérdésben, bár magyarok, mivel magyarok vagyunk, ez esetben nincs választásunk, mert mi bármi is történik, a NATO oldalán vagyunk, de tegyük fel, hogy függetlenek vagyunk és döntenünk kell, és külső szemlélőként kell az egyik vagy a másik oldalra állni, akkor vajon hogy döntenénk? Mi lenne a helyes döntés? Szerintem először is azt a kérdést kell megválaszolnunk magunknak, hogy mi a rosszabb és ki a rosszabb. Az, aki provokál, vagy az, akinek elfogy a türelme és visszaüt. Ha csak 1v1-ről beszélünk, akkor egyértelmű a válasz, az, aki provokál. De ez még mindig nem ilyen egyszerű, mert itt nem csak 1v1-ről van szó, nem csak arról van szó, hogy egy ember provokál valakit, és a másik visszaüt. Nem csak erről van szó. Itt arról van szó, hogy egy ember provokál valakit, és a másik úgy üt vissza, hogy az egész családját megbünteti. Olyan embereket is megbüntet, akiknek semmi köze a provokációhoz. Az utóbbi napokban a hozzászólások, a hírek alatti hozzászólások hűen tükröztek valamit, amihez én nem akarok tartozni. Idézem, kb. Lefordítva, magyarra fordítva, az ártatlan emberek mind megérdemlik azt, ami velük történik, és ez csak egy ilyen járulékos veszteség.
hogy lehet ilyet írni? Hogy fordulhat meg ilyen gondolat valaki, de az a baj, hogy nem csak valaki, hanem valakik fejében, és ez nekem az utóbbi napokban nagyon sokat elárult. Persze egyetértek abban, hogy az ukrán vezetés is megéri a pénzét, de ezt nehogy már a gyerekek és olyan családok szenvedjék meg, akiknek semmi köze a politikához, és sőt, beleszólásuk sincs, hogy valaki milyen döntéseket hoz a parlamentben. Kétségtelen, hogy az ukrán vezetés is megéri a pénzét, mert a kisebbségeket valahogy nem akarták soha elfogadni, köztük magyarokat és persze az oroszokat is. A leírásban lesz egy dokumentumfilm, amit az Ungvári TV készített még 2019-ben a magyar ellenes megnyilvánulásokról. Mivel én a 3-as határ mellett nőttem fel, az ukrán-magyar-szlovák 3-as határnál, ezért én nagyjából tisztában vagyok az ott történtekkel, de még nekem is tudott újat mutatni ez a kisfilm. Kést a magyarok torkára, a Kárpátaljai Magyar Kulturális Szövetség irodájának felrobbantása, a törvény, amely kimondja, hogy a magyarok nem tanulhatnak anyanyelvükön az általános iskola 5. osztályától, Petőfi szobrának megrongálása, a kettős állampolgárok, legyen az orosz-ukrán vagy magyar-ukrán kettős állampolgár, 2021-től csak másodrendű állampolgárok Ukrajnában. És még sorolhatnám egészen a magyar himnusz betiltásától az ismerőseim és a saját bőrben is megtapasztalt történetekig. Igen volt, hogy néha-néha mi is átnéztünk Ukrajnába, de ez mindez még így összegezve sem indok egy háború kirobbantására. Bevonulni egy másik ország fővárosába és lebombázni csak azért, mert nem tetszik a rendszer, ez annak ellenére is abszurd, hogy a kárpátaljai magyarságot milyen atrocitások érték az utóbbi években. És röviden pár mondatban az előzményekről. Tényleg nagyon leegyszerűsítve. Bár nem gondolom, hogy lenne bárki is, aki az utóbbi napok után nem járt volna utána a történteknek, és leginkább a miérteknek, de ha mégsem, akkor tényleg csak pár mondatban. Most tulajdonképp az a probléma, hogy Putyin nem akarja azt, hogy a NATO bevonuljon Ukrajnába, és mindenféle modern technikát telepítsen az orosz határ mentén, mert ezzel Putyin fenyegetve érezné magát stratégiailag. Ő azt akarja, hogy Oroszország és a NATO országai között legyen egy légüres tér. Legyen egy ország, ami független, legalábbis papíron független, ugyanis nagy valószínűséggel Ukrajna egy orosz bábállam lenne. Az ezen a térképen is látszik, ha tényleg csak az lenne a baja Putyinnak, hogy a NATO terjeszkedik, és ha tényleg csak az lenne a baja, hogy a NATO kistúzással ott van a seggébe, és az orosz határokon, akkor már 2004-ben elindíthatta volna a háborút, amikor Litvánia, Lettország és Észtország is NATO tagállamok lettek. Az oroszokat zavarná az, ha Finnország vagy Svédország NATO tagok lennének, sőt az oroszok megfenyegették a finneket és a svédeket is, hogyha beállnak a NATO-ba, akkor annak nagyon súlyos következményei lesznek. És ebből az látszik, hogy Putyinnak ez az állapot az, amit még el tud fogadni a NATO terjeszkedését illetően. Ha a NATO ennél is tovább terjeszkedik, mondjuk Ukrajna is NATO tag lenne, azt már Putyin nem tudná elfogadni. Sőt, az elfogadni az egy enyhe kifejezés. Putyin azt mondja egyébként, és arra hivatkozik, hogy a NATO megígérte, hogy nem terjeszkedik majd kelet felé, hanem ott marad ahol, de nem terjeszkedik Oroszország felé. És tény, és való igaz, hogy ez a mondat tényleg elhangzott James Baker amerikai külügyminiszter szájából még 1990-ben, aki azt mondta Gorbacsovnak egészen pontosan szó szerint idézve, hogy egy centit sem kelet felé. Szóval amire Putyin hivatkozik, hogy ezt a NATO így meg úgy megígérte, ilyen való igaz, hogy megtörtént. Viszont egy a baj, hogy erről semmilyen írásos feljegyzés, megállapodás nem született. És mint tudjuk, az ígéret szép szó, ha betartják, úgy jó. És ebből nem indulhat ki az orosz vezetés csak, mert 1990-ben azt mondtátok, hogy így lesz, aztán nem így lett. Ez még mindig nem indok egy háború kirobbantására, az pedig már egy másik kérdés lenne, hogyha erről tényleg született volna valami papíralapú megállapodás, de mint mondtam, semmi papíralapú egyezmény nem született arról, hogy a NATO nem terjeszkedik Oroszország felé, de ezt maga Putyin is tudhatná, hogy a szavak semmit sem érnek aláírások nélkül. Még egy egyszerű adásvételnél is szerződést kell írni, mert a szó elszáll, a papír megmarad. Egyébként nem gondolom, hogy az orosz csapatok nyugat felé, pontosabban a Kárpátalja felé húzódnának majd, és ennek oka szerintem maga a Kárpátok. Ha ránézünk a térképre, akkor azt látjuk, hogy Ukrajna az egy síkvidék.
Az egyetlen hegyvonulat az pont nyugaton van, ami nem más, mint a Kárpátok. Ez azért is jó, szerintem, de mondom csak szerintem, mert egy afféle természetes határvonalat húz meg a még normális élet és a háború között. Nem gondolom, hogy az orosz csapatoknak megérné átlépni a Kárpátokat, hisz a másik oldalon úgyis a NATO van, akivel talán jobb nem összetűzésbe kerülni, és ha már térkép, akkor még néhány mondat Ukrajnáról, és arról, hogy miért fontos ez annyira az oroszok és amúgy a NATO számára is. Ennek egyik oka egy kirobbant háború esetén lenne csak igazán fontos, de háború nélkül is fontos lehet. Ez pedig nem más, mint az, hogy Ukrajnában nagyon sok katonai kikötő van, amely a Fekete-tengerre néz. A Fekete-tenger azért is fontos stratégiailag, mert a Fekete-tengerről áthajózhatunk a Földközi tengerre, és ha mondjuk tengeralattjáróval kell valamit eljutatni délre, vagy keletre, akkor nem kell északról megkerülni, hanem csak simán délről. Egy rövidebb úton oda juthatunk, ahová szeretnénk. Szóval mindamellett, hogy Ukrajnában nagyon sok atomerőmű található, sőt, Ukrajnában található Európa egyik legnagyobb atomerőműve, amelyet az oroszok pár napja szintén bevettek, és jelenleg a jelentések szerint az éjszaka tűz is volt az atomerőmű körül. A lényeg, hogy eltekintve az egyéb ukrajnai előnyöktől, a legnagyobb előny az még mindig a Földközi tenger elérhetősége a Fekete-tengeren keresztül, és ez az aprócska tény egy háború esetén stratégiailag nagyon fontos lenne. Úgy látszik, hogy a nagyhatalmak arra készülnek, és én is ezt olvasom ki a nyilatkozataikból, hogy nem a második világháború volt az utolsó az emberiség történelmében. Ezen a térképen, és a linket ide beszúrom a leírásba, itt napra pontosan láthatjuk, hogy hol zajlanak jelenleg is harcok Ukrajnában és amúgy az egész világban, szóval ez az oldal mindent nagyon szépen lekövet. Itt nagyon szépen látszik, hogy az orosz csapatok melyik irányból törtek be az országba, északról, délről, keletről, és ezért is menekültek az emberek inkább nyugat felé. Szerintem ez egy nagyon hasznos egy weboldal, és ez szintén egy friss hír, hogy az oroszok megpróbálják túlterhelni ezt az oldalt annak érdekében, hogy ne lehessen lekövetni az orosz katonák mozgását. Jelenleg alátámasztom, működik az oldal, de hogyha bárki esetleg a jövőben hibát tapasztalna az oldal működésében, akkor az azért lehet, mert közben nem csak Kijevet, hanem az oroszok ezt is támadják. A lényeg, hogyha naprakészek szeretnénk maradni, akkor én csak ajánlani tudom ezt az oldalt. A jobb sávban még videót, vagy akár még képeket is látunk a harcokról, hírekről, mi, hol történt, mikor, képes információkkal, szóval szerintem, hogyha bárkit is foglalkoztat ez a téma, és naprakész szeretne maradni, ami szerintem ebben a helyzetben nem árt, akkor ezen az oldalon követni tudja az orosz csapatok mozgását. Persze nem percre pontosan, mert a háború az információ háború is egyben, de szerintem pár óra késéssel nyomon tudjuk követni az eseményeket. Fontos, hogy nem szabad elhinni mindent. Nem szabad elhinni mindent, amit olvasunk, még akkor sem, hogyha azt naponta mondjuk többször is olvassuk. Például egyik nap azt olvastam, hogy 64 kilométeres katonai konvoj tart Kijev felé, és ezt több hivatalos forrás is lehozta, vagy másnap kiderült, hogy ez amúgy nem is igaz, és a konvoj igazából nem 64 kilométeres, csak a műhold több képből rakta össze a végleges képet, és ezért csak olyan, mintha 64 kilométeres lenne, és valójában ez a 64 kilométer az csak pár kilométer. Szóval ezért is mondom, ilyenkor az a legfontosabb, hogy kiszűrjük a hivatalos információkat, és mondjuk nem olyan oldalakról kellene tájékozódni, mint mondjuk a toplike.eu, vagy nem is tudom milyenek vannak még. A lényeg összegezve, hogy ilyen helyzetben, egy ilyen háborús helyzetben tényleg a hiteles információ közlés az egyik legfontosabb. Előkerült egy orosz katona utolsó üzenetváltása a szüleivel, amelyben azt írja, hogy fogalma sem volt arról, hogy háborúba mennek. Most én nem vagyok olyan biztos benne, hogy ez tényleg egy valós üzenetváltás volt. Egyrészt azért, mert nem gondolom, hogy 4 nap alatt azonnal visszakerült volna a katona telefonja a szüleihez, valamint a szöveg túl helyes ahhoz, mármint helyesírásban túl helyes ahhoz, hogy valós legyen. És ez csak az én személyes véleményem, mindenki döntse el, hogy mit gondol erről az üzenetváltásról, de én mindig fenntartásokkal kezelem az ilyen előkerült bizonyítékokat. A nyugatnak is van egy érdeke, ami nem más, mint a kelet, pontosabban Putyin rossz színbe való feltüntetése és összeroppantása,
már nem mint hogyha ezek után szükség lenne bármilyen rossz színben való feltüntetésre, de ez olyan, mint amikor kék tollal írsz valamit, és utána áthúzod mondjuk feketével. A háború az ilyen, mindkét oldal használja a propaganda eszközét, ezért nagyon nehéz kiszűrni a hivatalos információkat, de ha tegyük fel, mégis igaz ez az üzenet, akkor az azért érdekes, mert és ha bár az oroszok mindig is leválasztották magukat a nyugatról, nem hiába használtak saját orosz közösségi platformokat, a nyugat és a kelet mindig is más-más irányt követett, és akart is követni, mert nehogy már bármit is úgy csináljunk, mint azt a túloldalon teszik. Érdekes, hogy az orosz állami tévében a harcok alatt is folyamatosan megy a propaganda, és azt mondják az oroszoknak, hogy Ukrajna egyébként amúgy önmagát bombázza, mert olyan helyről érkeznek az orosz bombák, ahol amúgy nincsenek is orosz csapatok. És ez arra engedi következtetni az oroszokat, hogy az ukránok önmaguk bombázásával szeretnék az oroszokat rossz fényben feltüntetni. Esetleg, hogyha van olyan nézőm, aki Oroszországban él, vagy olyan nézőm, akinek van ismerőse Oroszországban, a kommentekben szívesen olvasnám ezen hírek megerősítését, cáfolatát, minden jöhet. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy mivel etetik az orosz népet, mert valamiért az orosz határon nem nagyon szűrődik át pár hírnél több. Kíváncsi lennék, hogy mi zajlik jelenleg is az oroszok fejében. Lehet, hogy tényleg azt hiszik, hogy Putyin békefenntartónak vonult be egy másik ország fővárosába. Nagyon kíváncsi vagyok. Ha bárkinek van valami infója, akkor én szívesen olvasnék erről, és szerintem ezzel nem vagyok egyedül. Ezen a képen az egyik orosz tévében azt mutatják, hogy azok a képek, amelyek az orosz tankok megsemmisülését ábrázolják, azok nem igazak. És az ukránok csak így szeretnék önmagukat magasztalni, és olyan képeket használnak, amelyek már több éve készültek. Az oroszok szerint a felső kép még 2014-ben készült, és az alsó képre az ukránok csak rászerkesztettek egy Z betűt azért, hogy azt tudják mondani, hogy ők kilőttek egy orosz tankot. Az utóbbi napokban több olyan felvétel is előkerült, amelyeken orosz harckocsikon egy Z feliratot láttak. Ez egyébként, mint ez a Z betű azt jelenti, hogy keleti orosz fegyveres erő, a négyzetbe rajzolt Z az a Krím felől érkezők, az X-et pedig a csecsenek használják, szóval minden betűnek elvileg megvan a maga jelentése, de ebben most nem igazán mennék bele. A meglátásaim szerint, és kihangsúlyozom, én nem vagyok szakértő, én csak abból táplálkozom, amiből ti is. Én csak azt olvasom, amit mindenki más itt nyugaton. De azok alapján, amit olvastam, én úgy látom, hogy ez a háború csak kétféle módon érhet véget. Van egy sarokba szorított oroszlánunk, aki úgy érzi, hogy a világ az ellene fordult. Talán Kína az, aki mégsem, legalábbis az elején kihátrált, és azt mondta, hogy nem szeretne részt venni semmilyen háborúban. Nemrég pedig szintén elkezdett visszahúzni az orosz oldalra, szóval Kína nekem egy nagy kérdőjel az egyenletben, de Putyin nyilatkozatait visszanézve több dokufilmet is visszanéztem azért, hogy ha ki tudok belőle olvasni valamit, és hát ezek alapján Putyin nem fogja azt mondani, hogy bocsánat gyerekek, hibáztam. Nem kellett volna lerohanni Ukrajnát, az én hibám volt. Ezt egy oroszlán nem mondja. Egy oroszlánt, ha sarokba szorítasz, akkor még erősebben vág majd vissza. És ha Putyin azt érzi majd, hogy az orosz nép léte akár csak egy percig is veszélybe kerül, azonnal ki fog törni a sarokból. Az egyik interjújában azt mondta, hogy bármi áron, még akkor is, ha az civil emberek életébe kerül, bármi áron megvédi majd az orosz népet. Ezen nyilatkozatok alapján én azt látom, hogy Putyin fejében a visszavonulás az egyenlő a szégyen és a gyalázattal. Addig nem fog visszavonulni, amíg meg nem kapja azt, amit akar. Ha neki Ukrajna kell, és hozott egy ilyen döntést, hogy háborút indít, akkor most már végig fogja vinni azt, amit eltervezett. Ha mégsem viszi véghez, akkor azzal beismerné, hogy Oroszország már nem az az ország, aki korábban volt, és most még enyhén fogalmaztam. Putyin még ezt sem lenne hajlandó elfogadni. Mármint azt, hogy Oroszország már nem az az ország, aki volt. Hisz mindig azt hangoztatja, hogy Oroszország nem csak egyike a legnagyobb hatalmaknak, hanem Oroszország a legnagyobb, és ő áll a ranglista élén. És ha ez az ego egy kicsit is csorbul vagy megtörik majd, és ha ezt már maga a saját népe, maguk az oroszok is így látják majd,
akkor véleményem szerint a győzelem vagy halál elve következik. És nem gondolom, hogy Putyin egy öngyilkos típus lenne, viszont ezzel a lépéssel, azzal, hogy háborút indított, egy olyan spirálba húzta magát, amelyből nincs kiút. Vagyis van kiút, de az, mint mondtam, nem fér össze Putyin egójával. És ő ezt szerintem egyáltalán nem így tervezte. Úgy tervezte, hogy csütörtökön nekiindul, nem is teljes haderővel, hogy utána majd azt tudja mondani, hogy ez csak egy x százaléka volt annak, amit kaphattatok volna. Úgy tervezte, hogy csütörtökön megindul, vasárnapig elfoglalja Kijevet, és hétfőn már ő diktál a közös béketárgyaláson. Mert ha a béketárgyaláson azt mondta volna, hogy figyeljetek, milyen Kijev? Nektek nincs mit követelnetek. Mert ti, az már nem ti vagytok, hanem én vagyok. Én mondom meg, mi lesz, én mondom meg, mi lesz Ukrajna sorsa, mert nektek már semmitek nincs. És ez nem így lett. Mert az ukránok hazafiasabbak voltak, mint azt Putyin gondolta, és igazából nem is az ukránokat becsülte alá, hanem önmagát magasztalta az egekig, mert azt hitte, hogy nincs az ukrán állampolgár, nincs az ember Ukrajnában, aki szembeszállna az orosz haderővel. Úgysem lesz majd senki, aki szembe jön velünk, úgysem lesz majd olyan civil, aki a nagy orosz haderő tankjai alá fekszik, csak hogy ne menjünk tovább. Mi annál sokkal, de sokkal nagyobbak vagyunk, hogy velünk bárki is szembeszálljon. Csak remélni tudom, hogy mindaz, ami az utóbbi napokban történt, és jelenleg is történik, annak mi hamarabb vége lesz, és pont pár napja beszélgettünk erről itthon Nórival, hogy csak remélni tudjuk mindketten, hogy a fiunk nem egy olyan világban fog felnőni, nem egy ilyen világban fog felnőni, aki tényleg most született meg, és nem tehet semmiről. Reméljük, hogy egy olyan világban fog felnőni, legalább, amilyenben mi is felnőttünk. Bár, és csak hogy valami pozitívat is mondjak, az utóbbi napokban szerintem egy kicsit bizakodhatunk. Most már az oroszok is, és ez egy egészen friss hír, most már az oroszok is megszólaltak és nyilatkoznak, eddig meg sem szólaltak, most már ők is megszólalnak, és szeretnének leülni tárgyalni feltételek nélkül, és ez egy nagyon nagy ilyen pozitív dolog. Reménykedjünk a legjobbakban, de addig úgysem fognak közös nevezőre jutni, legalábbis szerintem, amíg valamelyik fél nem enged, bár én ezt egyik fél oldaláról sem látom, hogy valamelyikük engedne, vagy amíg valamelyik fél nem szorítja jobban sarokba a másikat. Kína pedig a háttérben csak így tapsol, talán ő az egyik legnagyobb nyertes ennek az egésznek, bár javítsatok ki, nem vagyok politikus, és a politikától is elhatárolódom, mert mint az látszik, tényleg semmi beleszólása sincs az embereknek, mint átlag polgárnak. Most sem tudunk beleszólni, mégis ilyen dolgok történnek. Szóval ezért is határolódom el mindig a politikától, ezért sem nagyon foglalkozom a politikával, mert mint látszik, a politika általában mindig csak rossz dolgokat szül. Én arra biztatok mindenkit, hogy mindenki nyugodjon meg, így talán egy hét után már mindenkiben leülepedett annyira ez a gondolat, mármint a háború gondolata, hogy egy kicsit már komolyabban tudja és érettebben, nyugodtabban tudja kezelni ezt az egészet. Kíváncsian várom a ti meglátásaitokat és a ti gondolataitokat is a téma kapcsán. Írjatok, tényleg én szívesen olvasom az ilyen hozzászólásokat, de lehet, hogy amire feltöltöm ezt a videót már az lesz, hogy megtárgyaltuk, béke van. Így legyen, köszönöm szépen, hogy meghallgattátok a gondolataimat, további szép estét napot mindenkinek, és nem csak szép, hanem szebb napot mindenkinek, szebb estét mindenkinek. Sziasztok!